Lehet, hogy elbukunk néhányszor, lehet, hogy megint hibázni fogunk, de egy dologban biztos vagyok. Most nem állunk meg. Sziasztok, chat! Őszintén szóval nem is tudom, hogy hogyan kezdjek bele ebbe a mai videóba. Ez már nem az első visszatérésünk. Igen, azt gondoljátok, hogy oké, most visszatértek, egy hét múlva úgyis eltűnnek. Most olyan komi van. Én is pontosan ugyanezt gondolnám, mint ti. De a Moonlight már nagyon régóta létezik. Rengeteg sok projektünk, rengeteg sok tervünk, és rengeteg sok videó ötletünk volt még a tartsunkban a jövőre nézve. De egyszerűen mindig azon gondolkodtunk, hogy hogy adhatnánk nektek többet. Viszont volt egy nagy problémánk. Túl gyorsan akartunk túl nagyot alkotni. Mindig a következő nagy ötletet kergettük. Mindig volt valami új cél, valami új projekt, valami új terv, de ezek sokszor be se fejeződtek. És ez szépen lassan visszaütött. Elfogyott a motiváció, lemaradtak a projektek, aztán a videóvágás is lelassult, és ezzel szépen lassan mi is eltűntünk. Nem azért, mert nem érdekelt minket, nem azért, mert feladtuk volna, hanem azért, mert egyszerűen nem tudtuk, hogyan vigyük tovább, viszont ez az egész időszak megtanított valamire. Arra, hogy hibázni nem a világ vége, arra, hogy néha el kell bukni ahhoz, hogy rájöjj, mi működik és mi nem. És arra is, hogy nem az számít, hányszor esel el, hanem hogy felállsz-e utána. Sokan csak a sikert látják, a kész videókat, a kész projekteket, a kész közösségeket. De nagyon kevesen látják azt a részt, amikor valami nem működik, amikor hibázol, amikor újra kell kezdened az egészet, mi láttuk. És valószínűleg még fogjuk is. De most már nem félünk tőle, mert rájöttünk, hogy a Moonlight soha nem csak egy ruhamárka volt, nem csak egy YouTube csatorna, nem csak egy projekt, hanem egy ötlet, egy közösség, egy hely azoknak, akik szeretnének fejlődni, alkotni, építeni, valamint közben jól érezni magukat, és ezért kezdjük újra. Nem azért, mert most hirtelen minden tökéletes lett, nem azért, mert van valami titkos receptünk a sikerhez, hanem azért, mert még mindig hiszünk benne. Hiszünk abban, hogy ebből lehet valami nagyobb, és lehet, hogy lassan fog haladni, lehet, hogy hibázni fogunk, lehet, hogy lesznek nehéz időszakok, de ezúttal nem akarunk mindent egyszerre. Most először az alapokat akarjuk felépíteni rendesen. És ha ezt a videót nézed, igazából te is ennek a történetnek a része vagy. Nem tudom, hogy mi lesz a Moonlight-tal a jövőben, lehet, hogy elbukunk néhányszor, lehet, hogy megint hibázni fogunk, de egy dologban biztos vagyok. Most nem állunk meg. A történetünk még csak most kezdődik. Jó. Mehetsz. Köszi a segítséget.